Na, sziasztok, ez egy Van Armed Cook videó lesz, itt van velünk a Máté, és a főnök Andris Best. Mit csináltam? Ez mi? Igen. Miért lőnek? Jó, ezt restartoljuk. Mit vótoltam, te is vótolj. Escape is volt, restart. Jó, már... Nem miszklikkelj. Szerintem miszklikkeltem. Vedd elő a kezelet, gyere. Mert dobálni fogunk, ha tetszik, iratkozzatok fel és lájkoljátok a videót. Jó, menjünk be szépen. De most ez mi? De ez... Ne. Ja? De... Ne. Gyerek, de... Nem basz. Jó, voltolj. De ne, hát... Jó, lőjük le. De fejre céloz. Mert nincs olyan mód. Jó, gyere be. Ja, Mati. Csak pisztolyt használj, pisztolyt. Gyere. Tudom. Aha, ott van egy kint. Látok egyet kint. Kimegyek érte. De azt csinálod? Jó. Fog rá. Jönnek, Máté, jönnek. Headshot, only headshot az lőni. Ez. Mi a? Máté, darálj! Nem darálsz. Jézus Mária. Lőjed! Lőjed! Na mi van? Elcseszem. Ott jön. Mi? Oh. Máté, lőd! Elcseszi! Vegyél fel slukót, vedd fel az ammókat. Nyomkod a zebetit. Gyere, Máté. Szedj ammót. Gyere. Azt amennyi ammó van. Máté. Gyere. Onzera. Gyere, szedd fel az ammót, szedj ammót. Vigyázz! Nincs olyan fegyver. Jó, kiégett. Gyere, bemegyünk. Nem több van. Jó, megvan. Máté! Szép, nagyon. Megnézd, csekkolom. Tetőről nem jönnek le. Jár egy túsz. Lőd! Tudom. Máté! Lőd! Jó, szedj ammót. Máté! Gyere, szedj ammót. Máté, meg fog halni. Máté, meghalok. Lőd! Állj ki, és lőd őket. Azt a rohadt. Desertezőnk!
Mennyi kell még ehhez? Ugyan már ennek lukkol a fejére. Ha még nem. Mati, meghalok. Mati, segíts! Meghalok. Lőd! Letartom a fejeket. Ammu kell. Mati, nagyon sokan. Jó. Lövöm. Mati. Merre? Te hol vagy? Mati. Lövöm. Mati, nagyon sokan vannak. Meghaltam. Megyek fel, tető. Mati, nagyon sokan. Valami minigános csávó itt van. Hát én nincsen ammóm. Ja, lőd! Itt van! Megyek. Destroy a power boxes. Nem erre. Hol vagy? Fent. Hol van? Ja. Mati, itt a minigános. Gyere. Ott. Lőd! Mati! Hát bazzeg, nincsen ammóm. Mati! Jézus Mária! Mati! Lent van a vault, lent van a szép. Gyere! Gyere, le kell ugorni. Ugorj le! Ne foglalkozz velük. Ugrálj le! Fuss le! Nem tudok. Ez mi? Ez mi ez a játék? Máté, lőd! Azt a kúr. Lőd, Máté, lőd! Máté, rajtam emberek vannak. Te sökültet szívet keresem, mert minden csak én... Máté, lőd már! Házba. Máté, be... Nincsen semmi. Pisztoly, valami pisztoly. Van 15 ammóm, kemény 15 ammó. Gyere! Jaj! Itt a vault. De ezt hogyan brékeljem? Kézzel? Na, hát ez ilyen tramgram. Meg tudod brékelni?
Menjünk le a buszunkhoz, nem? Gyere! Oh! Máté, ez mi? Nem, ebben van valami. Hol? Nulla pingem van, neked 11. Ugye? Melyik? A drillt? De mivel veszed fel? Én tartom. Mi? Hosszan kell nyomni? Hát bazd. Valaki elkezdtem, mondtam bele a fejé. De hogyan vágod? Tényleg. Várjál, nekem is kell itt a content. Máté! Máté meg fog halni, meghaltam. Máté, ez mi a fasz? Lőtt, meghaltam. Ez mi? Nincs ammo. Lőtt. Ez nagyon hard. Hát ez normál. Ja, nem, ez easy volt. Hát ez easy. Break the vault. Máté. Tartsad az embereket? Ki írja, ha? Most ez végtelen, nem? Csak lőnek engem. De most bassz meg. Én azt csináltam. Hol? Mi? Ja? Menj innen. Jó. Amúgy jó. Jól lehet hallani? Jó van. 3-as is. És ez egyenként kell kivinni. De ott megölnek. Basz. De hogy lehet így? De mi ez a játék? Ezt nem tudom. De most hova vigyem ide az izébe? És tegyük ide az asztalra. Gyere Máté. 1000 dollárt ír egy kávé. Máté. Ma fussunk gyors. Te ajánlod ezt a játékot? Én csak azt mondom, gyere hozzá aranyat, az arany az többet ér. Mi van? Várj, rakjuk rá erre a szarra. Lőd le. Várjál, erre nem tudod, ezt nem tudod vinni. De, Máté, erre dobáljuk rá. Ott van. Gyere, hozzad, erre. Oda dobáld rá. Csak hozzad. Mindent kiviszünk.
leszarom, lőjél, lőjél, lőj, lőj. A lövök én. Most komolyan belehalt a pénzünkbe, hát ez... Mi szemetet nem viszünk, ja, vagy... Jegyzetfizetet elviszik, nem? Ja, nem. Nem baj, mi visszük, nem? Itt egy rabló. Mert ez így rádobja, de mellé. Dobálom, de... Jó. Rakom. Húzzad a pénzt. Aha, van még egy arany. Lőd. Máté! Az mi? Ezek hányan vannak? Máté, lőjed, meghaltam. Máté! Rabló! Ilyen egy igazi rabláson nincs ennyi rendőr. És ez... Jó, hozzad egyenként az aranyakat? Az aranyakat vigyük ki. Várjál, de valami izét kéne. De aranyat hozd. De nem lehet, nincsen semmi, amivel bele lehet rakni ezt a szutykot. Ja, leraktak ilyen... Leraknak ilyen ütőcsapdákat. Amúgy ez a játék amúgy, én nem tudom. De... Máté, még szerintem kell. Bazd meg, mennyien vannak? De 20 000-nek kell lennie. Máté, meghaltam. Jó. Fel tudsz szedni. Felszedsz? Csak állj ide hozzám. Jó. Srácok, lobbizunk hát srácok, ezt a játékot én annyira nem ajánlom nektek, ezt kipróbáltuk, aki akarják, próbálják ide, nem tudom, nekem ez nem adja. Mindegy. Na, Máté és András voltunk, és ezzel lezárjuk ezt a játékot, mindjárt majd egy másik játékot is megpróbálunk játszani. Sziasztok, iratkozzatok fel!